Sziasztok! A mai részben áttekintjük a Train Controller program főmenüit nagy vonalakban, illetve megnézzük, hogyan kell egy foglaltságérzékelőt felvenni a programba. Lássuk! Először megmutatom, milyen rendszerek üzemeltetik az én terepasztalomat. Amikor megnyitjuk a Train Controller programot, ez a látvány tárul elénk. Most nagy vonalakban átnézzük, hogy mit tartalmaznak a program menüi. Első a file, itt tudunk újat létrehozni, menteni vagy akár nyomtatni. A Railroad fülnél csatlakoztathatjuk a központunkat a Connect gomb használatával. A Setup Digital Systemnél be kell állítani az IP címet még az első használat előtt. A Power Off gombbal kikapcsolhatjuk, a Freeze gombbal lestoppolhatjuk, és a Power On gombbal bekapcsolhatjuk a központot. A Dr. Railroad funkció az esetleges hibákat segít kiszűrni a már megjajzolt terepasztalunkon. Egy azonos címre megadott váltó és jelző esetén megkérdezi, hogy ez szándékos-e. Az Edit fül alatt készíthetünk mozdonyokat, vagonokat, létrehozhatunk új funkciókat és menetrendekhez kapcsolható meneteket. A Track fülnél lehet pályát készíteni. Legegyszerűbben a Draw ikonra kattintva lehetséges ez, és húzással gyorsan rajzolhatunk pályát. A rendszer megpróbálja kitalálni, mire is gondoltunk. Ha ez nem sikerült, lehetőség van kézzel egyesével elemeket hozzáadni, egyeneseket, kanyart vagy bármilyen objektumot. Ha valami esetleg nem megfelelően áll, akkor a Selectre kattintva ki tudjuk jelölni a pálya egy bizonyos szakaszát, és el lehet forgatni, illetve át lehet helyezni azt. Az Operate gombbal tudjuk a váltókat és jelzőket átállítani, de ehhez először fel kell programozni azokat. Következzen az Accessory menü. Itt tudunk objektumokat vagy különböző kapcsolókat hozzáadni a pályához. Az egyik legfontosabb a Contact gomb, ezzel lehet foglaltságérzékelőt létrehozni. A Flagman gomb használatával tudunk bizonyos dolgokat automatikusan ki- és bekapcsolni. Például jelző vörösbe visszaejtése. Tudunk blokkokat elhelyezni, amikkel szintén nyomon követhetjük a vonatok mozgását. Ennek mérete változtatható, és át is lehet nevezni. Lehet írni a text gomb használatával, illetve szimbólumokat vagy képeket elhelyezni. Az Operation menüben tudjuk a pályánkat üzemeltetni. Ehhez ki kell lépni a szerkesztési nézetből a bal felső ikonra kattintva. Az Auto Train-nel el tudjuk vonatainkat számítógép vezérléssel küldeni A pontból B pontba. A View fül alatt be és ki lehet kapcsolni a szerkesztési nézetet, mint a kicsi ikonnal balfent. Itt is meg lehet nyitni a Dr. Railroad funkciót, meg lehet változtatni a nézetet, akár kicsinyíteni, akár nagyítani. Ki tudjuk választani, melyik switchboardon szeretnénk lenni. Újat a track fül alatt a kis fekete gombbal tudunk létrehozni. Ha rákattintunk, már is elkészíti az újat, és így tudunk választani a két switchboard között. A Window menüben tudunk új mozdonyablakokat nyitni, és megjeleníthető az állapotsor alul. Itt fogjuk látni a szerelvényeket és azok állapotát, hogy milyen jelzést kapnak, milyen üzemmódban működnek, kézi vagy számítógépes vezérlés például.
A szimulátor gombbal például egy adott menetrendet lefuttathatunk, anélkül, hogy a vonatok fizikailag megmozdulnának. Itt tudjuk kinyitni az órát, aminek sebessége 10-12-szer gyorsabb, mint a valóság, tehát a valóságban 6-8 másodperc telik el, amíg a programban 1 perc. A timetable-nél tudjuk a menetrendet szerkeszteni. Fontos tudni hozzá, hogy előbb el kell készítenünk a meneteket, tehát honnan, hová küldjük a vonatot, például az 1-es vágányról a 2-es vágányra. Az edit fül alatt a drag and drop gombbal lehet gyorsan és egyszerűen elkészíteni. Ezután időpont szerint megadhatjuk, mikor induljon az adott menet. Végül a help fül alatt találjuk a használati utasítást, és hasznos tippeket is ad, ha bekapcsoljuk ezt a gombot. Gyorsan áttekintve, ezek voltak a program lényeges menüi. Most következzen a foglaltságérzékelő. A Railroad fül alatt a Setup Digital Systemre kattintunk, és az Add gombbal hozzáadjuk a központunkat. Nekem jelenleg Roku kicsi Z21, és ezután megadjuk a router IP címét. Ez fontos, mert ezen keresztül kommunikál a számítógép a központtal. A track fülnél elkezdünk pályát rajzolni. Rákattintunk a Drive gombra, húzunk egy egyenest, és már is lesz egy vágányunk. Erre a vágányra 2 foglaltságérzékelőt teszünk. Az Accessory menüben a Contact gombbal elhelyezünk 2 foglaltságérzékelőt. Ezután a Select gombot megnyomjuk, és dupla kattintással belelépünk ennek beállításaiba. Alapesetben a kapcsolat nélküli lehetőség van kiválasztva. Itt ki kell választanunk a saját központunkat. Megadjuk a címet, ami jelen esetben az 1-es. Ehhez a címhez a 7-es kimenetet rendeltem hozzá. Ezt megismételjük, de most már 8-as kimenetet választunk. Már is aktívvá válik a gomb, amint érzékeli, hogy valami állott. Amint a vonat mozgásba lendül és átlép a másik szakaszba, az is aktívvá válik. Ugyanúgy működik, mint a dekóderen található LED lámpák. Lássuk, hogyan kell blokkokat hozzárendelni ehhez. Mivel most 2 foglaltságérzékelőt adtam meg, ezért most 2 blokkot fogok készíteni. Átjövünk az Accessory menübe, és blokkot adunk hozzá. A blokk 1-re duplán kattintunk, és előjön a beállítás. Jobb oldalt a sárga kör a kontakt indikátor. Egyet kattintva rá azt jelenti, hogy egy érzékelő van az adott szakaszban. Ahányszor megnyomjuk, annyi felé osztja az adott blokkot. Dupla kattintással belelépünk ennek a beállításaiba, és kiválasztjuk a központunkat, majd az 1-es címhez a 7-es kimenetet. A blokk 2-nél ugyanezt megcsináljuk 1-es és 8-as kombinációjával. Már is jelzi a program, hogy foglalta a blokk, mivel piros lett a belseje. Hozzá tudunk adni vonatot, így azt is mutatni fogja, milyen vonat áll az adott blokkban. Az Edit fül alatt a Create Engine-re kattintunk, így megjelenik az első mozdony, és duplán kattintva kinyitjuk a beállítást. Megváltoztatjuk a mozdony képét, későbbi részekben szó lesz arról is, hogyan lehet képet hozzáadni a programhoz. A Connection-nél meg tudjuk adni a mozdony címét.
Már ki is találta, hogy ezt a Rocco Fleischmann központ fogja irányítani. Ennek a mozdonynak 2-es a címe. Ezután beledobhatjuk a mozdonyt a blokkba. Rákattintunk, a gombot nyomva tartjuk, és belehúzzuk, majd elengedjük a blokknál. Már is mutatni fogja, hogy a blokk 2-be tartózkodik a Taurus mozdony. Innentől számítógépről is irányíthatjuk a vonatokat. Az Autotrain gombra kattintunk, az egeret a blokk 2-re húzzuk. Rákattintunk a bal négyzetre, nyomva tartjuk azt, átvisszük a blokk 1-re, és a baloldali négyzetnél elengedjük azt. Ezután vonatunk számítógép vezérléssel átmegy a blokk 1-be, majd ott megáll. Ha lemaradtatok valamiről, a digitális terepasztal lejátszási listában megtaláljátok az előzmény videókat. Köszönet a megtekintésért, ha tetszett, iratkozzatok fel. Sziasztok!